Szerintem a depressziónak a legnagyobb oka az, hogy valaki egy szép napon rájön arra, hogy egész életében szerepeket játszott, halvány gőze sincs, hogy ő tulajdonképpen ki, nem akar többé szerepet játszani, és nem tudja, hogy akkor mit csináljon. Ez a depresszió. Nem kémiai dolog, egzisztenciális dolog. Az úgynevezett szkizofrénia még a mai napig senki se bizonyította be, hogy annak van valami organikus vagy genetikai alapja. Próbálták, de hogyha megnézitek az irodalmat, semmi konkluzív nincsen. Viszont mások, sokan már az elmúlt 30 évben próbálták megmutatni, hogy esetleg a szkizofrénia az csak egy szó, amit arra használunk, hogy úgy kiszedjük a közösségből azokat az embereket, akik, hogyha valóban megtudnánk, hogy miért szenvednek, akkor úgy el kellene szégyelnünk magunkat. Vagy mondjuk annak az illetőnek a családjának kellene elszégyelnie magát. Vagy az egész társadalomnak kellene elszégyelnie magát. Hát azért, hogy ne kelljen elszégyelnünk magunkat, sokkal jobb azt mondani, hogy ez egy genetikai probléma, vagy ez egy agybaj, és hogy van orvosságunk rá. És akkor senkinek se kell szégyelni magát. Nem az úgynevezett szkizofrének reménytelenek. A pszichiátria reménytelen. És a pszichiátria az olyan, mint a fekete... Mi az, hogy black magic? Fekete mágia. Ez a mai napnak a fekete mágiája. Mert a pszichiáter az, aki azt mondja a szülőknek, a társadalomnak és az úgynevezett szkizofrénnek, hogy ha ez egyszer megtörtént veled, akkor életed végéig ez leszel. És ezt mondja a tudománynak a hangsúlyával. Ezt mondja úgy, hogy ezt nem lehet megkérdőjelezni, hogy ez így van. Hát ez mély szuggesztió, ez a hipnózisnak a legmagasabb formája. Tehát valaki bejön hozzád, és azt mondja, hogy hát én szenvedek így és így. És akkor az illető azt mondja, egy ilyen nagy mágus kalapja van, azt mondja, ez örökké így lesz. És akkor vedd ezeket a pirulákat be életed végéig, ez olyan, mintha cukorbajos lennél. És inzulint kell venned az életed végéig. Nem igaz, hazugság, abszolút hazugság, és hogyha az ember megnézi az irodalmat, akkor le van írva, és többször ki lett találva, hogy ez nem így van, de valahogy senki nem akarja tudni. Nagyon érdekes, hogy miért. Kinek az érdeke az, hogy így hipnotizáljuk az embereket? Tessék? Kinek az érdeke? Hát például azoknak, akik millió és millió dollárt kapnak az orvosságokért, amit gyártanak. Azoknak feltétlenül az érdemük. Az egész világon próbálja a pszichiátria azt mondani, hogy vannak ilyen gyógyíthatatlan betegségek, amikhez orvosságot kell szedni. Na most az antropológusok voltak az elsők azok, akik azt mondják, hogy hát ez nem így van, de a pszichiáterek nem hallgatnak az antropológusokra. És nem is olvassák az antropológusokat, mert az antropológusok nem pszichiáterek. Többször le volt írva, hogy például a szkizofrénia az a gazdag országok betegsége. Tehát az a kapitalizmusnak a mellékhatása. Tehát például Indiában vagy Sri Lankában, hogyha valaki olyan szimptomákat mutat, amit itt szkizofréniának hívnának nagyon gyorsan,
akkor mostanában ott a családnak egy választási lehetősége van. Vagy elviszik a tradicionális sámánhoz, vagy elviszik egy nyugaton egyetemet végzett pszichiáterhez. És antropológusok összehasonlították, hogy mi történik azokkal a fiatalokkal, akik pszichiáterhez kerülnek, és mi történik azokkal a fiatalokkal, akikhez a sámánt hívják. A sámán azt mondja, a sámánok azt mondják, ők azt hipnotizálják, hogy na hát ez nem baj, csak az kell, hogy mindenhonnan az összes rokon gyűljön össze, 3 napig egyenek, igyanak, és ő majd megkérdez mindent, hogy mi történt, ki átkozott el kit, és ki haragszik kire, és az úgynevezett skizofrén az benn marad a lakásban, a házban, ki se jön, mert ez nem az ő problémája, de ő látja és tudja, hogy körülbelül néha 100-120 ember messziről oda zarándokol, hogy ő jól legyen. Tehát azonnal magát egy nagyobb valaminek a részének érzi. Megmozgatja a világát. Mindenki oda jön. És 3 napig esznek, isznak, a sámán jár, beszél, mondja, hogy beszéljenek, bocsássák meg ezt, így, úgy, amúgy, és akkor az a hit, hogy miután ennek vége van, 3 héten belül a fiatal ugyanúgy fogja tudni a munkáját végezni, mint addig, és soha többé ez nem fog vele megtörténni. És képzeljétek el, ez így van. Az antropológusok bizonyították, hogy ez így van. Azok, akik ezt az utat válasszák, 3 hét után ugyanúgy dolgoznak, mint azelőtt, nem halucinálnak többé, soha többé ez nem történik meg velük. Hogyha ugyanez az illető egy pszichiáterhez kerül, akkor a pszichiáter megmondja a családnak, meg neki, hogy hát sajnos ez egy olyan dolog, amivel az élete végéig küszködni fog, és itt van az orvosság, csak szedje, és akkor soha többé nem fog dolgozni, kapjon egy olyan nem nyugdíj, hanem rokkantnyugdíj, és hát tanulják meg a szülők, hogy kell élni egy ilyen beteg gyerekkel. És képzeljétek el, ez lesz. Nagyon sok fiatalt elvisznek a pszichiáterhez, mert például ül körülbelül a faltól 1,5 méterre, és nagyon nézi a falat, és ül órák hosszat, és a szülei elviszik a pszichiáterhez. Senki nem viszi el a szülőket, amikor órák hosszat ülnek ugyanúgy, csak egy tévét néznek. Az egyik dolog, amiért híres vagyok, hogyha az interneten valaki megnézi a nevemet, akkor ez jön ki, hogy amikor én Angliában dolgoztam, akkor valamilyen véletlen fokán 4 fiatallal dolgoztam, akik többször próbálták megölni magukat. Nem ismerték egymást, szóval nem együtt csinálták, ez nem egy ilyen klub volt, csak éppen engem megtaláltak. Mondjuk mindig áprilisban az egyik. Minden áprilisban megpróbálta megölni magát. És valahogy az jutott az eszembe, hogy mikor született, kérdeztem, és akkor visszaszámítottam 9 hónapot, hogy mikor fogamzott meg, és akkor az április az pontosan az első 3 hónapon belül volt, mind a 4-nek. És akkor arra gondoltam, na mi volna akkor, hogyha ezek a fiatalok, akik állandóan próbálják megölni magukat, valamire emlékeznek. És talán arra emlékeznek, hogy az anyjuk abortálni akarta őket, de nem sikerült. Ők aztán
meg akarják magukat ölni, mint az anyjuk akarta őket megölni, de nem tudják magukat sem megölni, mert az se sikerül. Tehát egy ismétlődési kompulzus, kényszer. Hát gondoltam, ezt érdemes ebbe belenézni, és megkértem, hogy az anyjuk jöjjön be. És mind a négynek, szerencsésen, bejött az anyja. És csak egyedül úgy megkérdeztem, mondtam, hogy ha akarják, akkor ez csak köztünk marad, de nekem nagyon fontos lenne, hogyha megmondanák, hogy az első 3 hónapban ezt a gyereket valamilyen oknál fogva abortálni akarták-e. Mind a 4 bevallotta, hogy igen, 3-an soha senkinek még nem mondták, és nagyon sokat sírtak, de nem csak az történt, hogy ez igaz volt, hanem az is történt, hogy azok, akik ilyen mechanikus módon próbáltak abortálni, például egy kötőtűvel, valószínűleg megkarcolták a magzatot, mert az a lány, akinek az anyja azt mondta, hogy kötőtűvel akarta csinálni, az mindig zsilettel akarta elvágni az ereit. Annak az anyának a gyereke, aki orvosságot vett be, valami orvosságot, hogy kihajtsa a gyereket, annak a gyereke orvosságot szeret be, hogy úgy halljon meg, hogy egy ilyen overdose-ba, mi az? Túladagolásba halljon meg. Szóval az abortusznak a metódusa pontosan az volt, mint az öngyilkosság kísérletnek a metódusa. Mind a 4 anya beleegyezett abba, hogy megmondja a lányának, szóval hívtam a lányt és az anyát, és a 3-unk megbeszéltük ezt, és az anya bevallotta, és sok sírás volt. Azután soha többé egyik gyerek se próbálta megölni magát, annak ellenére, hogy az egyik nő, akivel még mindig kapcsolatban vagyok, ez úgy 30 év után, még mindig áprilisban küld nekem egy képeslapot, és még mindig depresszionált áprilisban, de nem próbálja megölni magát, mert tudja, hogy ez mi. És addig nem tudta. Tehát küld nekem egy képeslapot, ami sokkal jobb. Függ tőlem, de nem jobb, hogyha inkább egy képeslapot küld nekem, mint hogy elvágja az ereit a karján?